Szeretettel köszöntelek a csatornámon, nagy örömömre szolgál, hogy itt vagy. Ez egy rémegyszerű nasi recept, amelyet be fogok mutatni, nem kell hozzá csak karalábé, lime és só. Ez a 3 dolog kell. Tudom azt, hogy nagyon sokan szeretnek tévét nézni, és közben nasizni ezt-azt is, hogyha közben olyan dolgokat nasizik az ember, amelyek az egészséget nem igazán szolgálják, az nem jó, a véleményem szerint pont ebben a vírusos időszakban. Úgyhogy véleményem szerint érdemesebb egy kis vitamint nasizni, és hát ezzel kapcsolatosan szeretném nektek bemutatni egy ilyen nagyon egyszerű kis karalábé receptet. Így. Természetesen minél gyengébb a karalábé, tehát frissebb, illetve hát fiatalabb, annál jobb. De hát egyébként amilyeneket lehet kapni manapság a boltokban, azokat ugye már a kiskertekben nem igazán vannak. Így. Más részeket levágom, esetleg az olyan részeket, amelyek picit nem a legjobbak, ezeket kidobjuk, egy pillanatra megmosom. Ennyi. És akkor egy olyan jó fél centis szeletekre vágom. Így. És akkor még egy ilyen kis falackákat vakdosok. Így. Amit beleteszek egy tányérba. Lehet egy felet, vagy az egészet, attól függ, hogy mennyire nagy a család. De ennek egyébként az is a lényege, hogy nagyon jól eltömi a gyomrot, tehát lehet akár egy előétel is. Így. De fel is teszem, hogy jobban látszódjon. Így. És akkor semmi cikcak. Só. Pici. Nem túl sok. Himalája sót szeretem használni. És a lime-mal így meglocsolom. Picit. Más nem is kell hozzá. És akkor ennyi. Nézzük meg közelebbről. Így néz ki. Egy nagyon egyszerű, gyors nasi, vagy pedig köret.